Köszöntöm az Irány Televízió nézőit, és mint láthatták, hallhatták, zenével indult a mai beszélgetés, és itt van az együttesnek a vezetője is, régi kedves barátom. És rég beszélgettünk, hiszen azért, bár ti egy nem mondhatni, hogy fiatal együttes vagytok, de azért ritkán jelentkeztek új zenével, főleg új klippel, és ez a mostani ez egy különleges, hiszen a progresszív rockban én azt mondom, hogy ez egy lírai szám, nem? Köszönöm szépen a meghívást. A Broken Spring zenekar képviseletében jöttem már, hál' Istennek már másodszor itt lehetek közöttetek, és üdvözlöm a nézőket is. Valóban a zenekar már évek óta létezik, ugye már kijött egy videóklipünk 2022-ben, aztán utána volt több változás a sorainkban, nyilván majd azokról is fogunk beszélni. Most a jelenlegi beszélgetés apropóját az adja, hogy lemezfelvétel történt, és még a lemezünk elkészítése folyamatban van, de már az első videóklip kijött, a Stray Heart címre hallgat, tehát magyarul Kóbor szív. Most az, hogy mennyire lírai, mennyire nem, ez egy több tételes, majdnem 10 perces kompozíció, tehát vannak benne nagyon lírai részek is, meg van benne olyan is, ami azért, ahol megdőrennek a torzítós gitárok, meg a dob is kicsit oda csap a címtányérokra. Mindig angolul énekeltek, ez egy érdekesség. Ennek a stílus az oka, vagy a kifejezésmódnak egy ilyen változatát látjuk? Most ennek vannak több oka is van. Egyrészt nekem is angolul könnyebb dalszövegeket írni, már erről múltkor is beszélgettünk, amikor itt jártam nálatok. Másrészt mindig is cél volt az, hogy kicsit próbáljunk kifelé is tekintgetni, tehát nem csak a magyar közönséget próbáljuk megcélozni, hanem igaz, hogy ez egy rétegzene, de mint olyan nem csak Miskolcon, nem csak Magyarországon próbálunk hallgatókat találni, hanem szerte a világon. És a harmadik legpraktikusabb oka jelen pillanatban pedig az, hogy az énekesnünk nem magyar, tehát neki nyilván egyszerűbb lenne, vagy egyszerűbb így az angol nyelven megszólaltatni a dalokat. Most azért mosolygok, mert nem is angol. Nem is angol, tehát ő Franciaországból érkezett, és énekelte fel itt Miskolcon ezeket a dalokat. Na, akkor beszéljünk egy kicsit erről, hiszen azért énekelt nálatok már magyar, sőt Miskolc is. Most hol találtatok egy francia haiku hölgyet erre? Valóban volt már több énekesnőnk is, aztán úgy alakult a zenekaron belül a helyzet, hogy énekes nélkül maradtunk. Tavaly, hát kb. Egy évvel ezelőtt próbálkoztam mindenfelé énekeseket szerezni, nyilván először Miskolcon, utána, amikor azt láttam, hogy Miskolcon vagy olyan énekest tudok találni, aki már 3-4 zenekarban is énekel, és egyszerűen nem fér bele az idejébe, bármennyire is tetszik neki a stílus, vagy pedig olyat, aki nem vonzódik ehhez a fajta zenéhez. Tehát utána próbáltam egy kicsit szélesebb körben keresgélni, de Magyarországon sem találtam olyat, aki megbízható lett volna, és teljes válszélességgel oda tette volna magát a projekt mellé, és aztán egy hirtelen ötlettől vezérelve, már mondjuk, hogy végső kétségbeesésemben közösségi oldalakon meghirdettem ezt nemzetközi szinten is, és csodák csodája, mondjuk egy órán belül 6 jelentkező volt. Ezek közül egy magyar, aki nem, végül is hamar kiderült, hogy nem ő lesz a mi emberünk, és itt találtuk meg végül is Molly Moonshine művésznéven Madeleine Besson énekesnőt, aki Franciaországból érkezett. Először nyilván interneten tartottuk a kapcsolatot, elküldtem neki a dalokat MIDI formátumban, ő azt nagyon ügyesen otthon megtanulta, és akkor januárban 2 hetet eltöltöttünk itt, és akkor történt meg a lemezfelvétel. Ez érdekes dolog ugye a mai világban, hogy ez a globalizációnak mondjuk, én azt gondolom, hogy ez egy pozitív hozománya, hogy kinyílik a világ, és lényegében egy pár soros üzenetre lényegében az egész világról 6 óra alatt megtalálnak olyanok, akik egyébként valószínűleg nem is jutottak volna ennek a zenének a közelébe, vagy a te közeledbe. Tehát azért van ennek pozitív hatása, tehát amikor itt köpködjük a közösségi médiákat, akkor azért látszik, hogy egy olyan
hozománya is van, hogy jó ügyek mellé is azért tud csoportosulni benne érdeklődőkkel. Persze, én ezt abszolút így látom, tehát, és én ezt ki is használom tulajdonképpen azzal, hogy amikor már bármiféle hírt adok közé, vagy klipet jelentetünk meg, vagy lemezt, akkor ez egy nagy lehetőség, hogy nem csak az újságban tudok erről hírt adni, hanem az interneten, és akkor azt szerte a világon nagyon sokan fogják látni. Egy francia énekesnő hogyan látja mondjuk egy magyar rockzenekarnak a helyzetét, életét? Miben más egy francia, meg egy magyar együttes, amatőr együttes? Sokat nem beszélgettünk erről, mert nyilván amikor itt volt, akkor abszolút a feladatra koncentráltunk, az pont elég meló volt. De ahogy én az ő szavaiból kivettem, nagyon hasonló a helyzet. Sőt, talán még nekünk egy kicsit könnyebb helyzetünk is van, mint neki ott. Ő egy olyan környezetet írt le, amiben abban a zenei stílusban ő nem nagyon tudott boldogulni, amit szeret, és neki is tulajdonképpen egy nagy élmény volt az, hogy egy olyan társasághoz csatlakozhatott, akikkel együtt tud gondolkodni, egy műfajban tud alkotni. Az új lemeznek mi a irányvonala, mi a üzenete? Nem konceptlemez, ugye a progresszív rockban ez egy gyakori dolog, hogy konceptlemez készül, amikor egy történet köré csoportosul az egész lemeznek a dinamikája, gondolatmenete. Itt nem erről van szó, de mégis van egy központi gondolat, és ez tulajdonképpen utólag született meg, már a dalok elkészültek, és utána próbáltunk egy közös nevezőt találni. Ez pedig a máshol lenni. Amikor itt jártam nálad évekkel korábban, akkor már beszélgettünk arról, hogy egy kicsit az én szememben is a zenélés, meg a zenével való foglalkozás egy olyan lehetőség, amikor az ember ki tud mozdulni a mindennapoknak, nem csak a tevékenységéből, hanem még a gondjaiból is. És az első gondolatunk az volt, hogy az legyen a lemez címe, hogy The Portal, tehát az átjáró, de aztán kiderült, hogy ez már egy kicsit, tehát már foglalt ez a cím, fogalmazunk így, már más zenekar használta, akikkel mi kapcsolatban is vagyunk, tehát ilyen tekintetben ez nem lett volna szerencsés. És akkor odáig jutottunk, hogy Inner Door, tehát belső ajtó. És ez egy olyan ajtó, amin keresztül az ember el tud vonulni a mindennapoknak a aggodalmai, gondjai elől egy másik dimenzióba, fogalmazunk így, de ez az ajtó, ez tulajdonképpen mindegyik dalban, ami a lemezen fog szerepelni, valamilyen gondolati síkon legalábbis ott van, de ez nem mindig jó, ez az ajtó. Tehát ez az ajtó, ez lehet egy meditáció, egy imádság, lehet önmagában egy hobbi, amivel az ember kicsit kirándul a mindennapokból, de lehet úgymond egy rossz megoldás is, például egy függőség, vagy egy olyan álomvilág, ami aztán teljesen eluralkodik. Ez ebben a mostani klipben ugye meg is jelenik, igen. Tehát ez egy idilli családi környezettel indul, természettel utána egy családi környezet, aztán utána eljutunk egy pszichiátriáig, ha jól sejtem. Igen, 3 részből áll maga a dal, és mondjuk így, hogy azoknak a kedvéért, akik a rövidebb dalformát kedvelik, ezért 3 részben is feltettük fájlmegosztó vagy zenemegosztó oldalakra, de maga a klip az egyben is elérhető, és az egésznek a sztoria az úgy bontakozik ki, hogyha az ember egyben nézi meg, csak így majdnem 10 perc, azt hozzá kell tenni. És tulajdonképpen gondolatvilágában egy három életkor, három olyan momentum van benne, ami akár az embernek az egyéni életében is megjelenhet, akár az emberiségnek az életében is megjelenhet. Egy kicsit ezt jobban kifejteném, hogy érthető legyen. Tehát az első részben elindulunk egy szép természeti képtől, egy tenger, hullámok, tengerpart, aztán találkozunk egy családdal, akik elindulnak egy útra, és itt a nőnek a személyére hívnám fel a figyelmet, mert ez a női
szereplő tér része tulajdonképpen mind a 3 részben, aki megakadályozza azt, hogy a gyerek betegye a biciklit az autóba, amikor mennek kirándulni, de a pisztoly azért ott van, és ez egyfajta gyerekkori trauma. Tehát a gyermek nem tudja azt, ami egyébként számára egy mondjuk, hogy jó és az ő fejlődése szempontjából egy pozitív dolog lenne, azt nem tudja megtenni a szülei miatt, viszont a fegyverrel semmi problémája nincs a szülőknek, és azzal nyugodtan lehet játszani. A második részben ugyanez a nő alak van, de egy fiatalabb kiadásban, amikor meg az ő személyes tragédiája, a drogfüggőség mutatkozik meg, és itt van az a bizonyos ajtó, amin nem kellett volna bemenni, ahol bizony a kemény drogokra bukik rá. És nem azzal indul a történet? Nem azzal indul, de ez végül is... Gyógyszerekkel, füves cégével, és utána a kemény drogok. A harmadik részben pedig egy zárt osztályra jutunk el, ahol tulajdonképpen ugyanez a nő alak már egy hintaszékben visszagondol a saját elhibázott életére. És nyilván a pszichiátriai osztályon tartózkodó többi szereplő is megjelenik már ott a képben. Na most az egész emberiségre lebontva ez pedig úgy jelenhet meg, hogy elindulunk egy természet közeli életből, megjelenik a technika, megjelenik a környezetszennyezés, megjelenik a fegyverek kapcsán az, hogy az emberiség önmaga ellen fordul, és aztán ennek valahol vége lesz. És megmondom őszintén, azon gondolkozom, ma reggel néztem meg utoljára a videóklipet, és ezt a fegyveres dolgot mondod, ez nekem fel se tűnt, vagy nem ilyen összefüggésbe tűnt fel. Most azon gondolkozom, hogy belemagyarázod, vagy ez egy régi felvétel, egy 40-es években készült amerikai rövidfilmből van kivágva, hogy vajon akkor is, tehát hogy már 70 évvel, 80 évvel ezelőtt is ugyanez volt az üzenet vele, hogy ez akart lenni az üzenet vele. Nem ez volt az üzenet akkor, egészen biztos vagyok benne. Ugye a videókliphez én régi archív felvételeket használtam, és azokból újra hasznosítottam tulajdonképpen a már meglevő anyagokat. Itt konkrétan ez a jelenet, amikor a gyerekek az autóban játszanak, ez egy autóreklám, tehát annak az autógyártó cégnek a reklámjából származik, amivel a család elindul utazni. De mégis valahol én azt gondolom, hogy benne van ebben a gondolkodásban az, hogy ezzel semmi gond nincsen, holott van. Van. Igen, ez érdekes dolog ilyen szempontból. Ajánljuk a videóklipnek a megtekintését itt a beszélgetés közben is, illetve hát majd nyilván utána meg lehet ezt keresni az interneten. Ezek a kapuk vagy ajtók, amiket említettél, ez érdekelne. Tehát, hogy az ember életében azért ugye sokszor mondjuk azt is, hogy ilyen közhely jelleggel, hogy akkor bezárul egy ajtó, mindig kinyílik egy másik. Kinyílik, vagy kinyitjuk? Tehát, hogy mennyire van ebben szabad döntésünk, hogy milyen irányba indulunk el, adott esetben ugye a klip történet szerint a drogok irányába, vagy egy család irányába, egyebek, vagy visszsodor minket az élet, és kvázi a húzat nyitja a kapukat, ajtókat. Szerintem mind a kettő igaz. Vannak olyan ajtók, amik maguktól nyílnak meg, és ezek közül egyik jó ajtó, másik rossz ajtó, meg vannak olyan ajtók is, amiket mi rángatunk, és próbálunk bejutni, vagy átjutni rajta, és ezek között is vannak jó és rossz ajtók. Tehát bizonyos lehetőségek adódnak az ember életében, amiket aztán vagy kihasznál, vagy nem, és bizonyos dolgok vannak, amiket pedig ő akar erőltetni, és nem mindig szerencsés ez. És a zene ebben kifejező eszköz tud lenni? Én azt gondolom, hogy igen. Önmagában a zenélés számomra egy ilyen ajtó, de egy olyan művészi lehetőség is, amivel az én gondolataimat meg tudom osztani a hallgatókkal. Kinek lehet ajánlani ezt a klipet? Mert ezzel az egész progresszív rockkal szerintem erről már beszélgettünk legutóbb is, hogy ugye rétegzene, szubkultúra, egyebek, de kicsit olyan nekem ez is, mint a jazz, hogy nem 20 évesek keresik szerintem ezt a zenét.
Hát ezt meg kell érteni, mint ahogy én most itt a klippet, ahogy te itt elmondtad, teljesen, vagy nem teljesen, de egy új perspektívából látom egy jelenetét, és ehhez képest a zene is nekem egy újfajta üzenetet kezd hordozni. Tehát, hogy ez meg kell érni, ehhez be kell menni azokon az ajtókon, jó ajtókon, rossz ajtókon, hogy megértse valaki, vagy be lehet fogadni anélkül is. Bizonyos érettség biztos, hogy kell hozzá, de azért szerintem már egy 10 éves eljuthat erre az érettségre. Lehet, hogy bizonyos ajtókon nem kell bemennie még 10 éves korban, mert ahhoz kell egyfajta tapasztalat, egyfajta világlátás, hogy megértse a dolgokat, és nem csak, hogy megértse, hanem hogy fel tudja dolgozni, mert megérteni egy dolog, de hogy ez milyen hatással van rá, az pedig egy másik kérdés. Ez a mai világunkban nagy kihívás. Igen. Ez azért felnőttként is. Igen. Ugyanakkor a 10 perces dal az nem pont a 10 éves korosztálynak szól, tehát éppen ezért az ő kedvükért tettem meg azt egyébként tőlem alapvetően gondolatilag elég messze álló dolgot, hogy na most akkor vágjuk 3 felé a dalt, hogy aki csak az elejét vagy csak a végét szereti, az meg tudja hallgatni úgy is. De nyilván a cél az, hogy lehetőség szerint azért egyben nézzék meg az emberek a klippet és hallgassák a zenét. Meg hát manapság már van olyan videó megosztó portál, ahova fel se lehet rakni ilyen hosszú videót. Ugye ma már 10 perc, az soknak tűnik az életünkből. Mennyi munka van? Hány dal van a CD-n, és mennyi munka van mögötte? Évek munkája van mögötte, de ez azért hozzátartozik az, hogy viszonylag lassan dolgoztunk. 7 dal lesz a CD-n. Ezek közül a Rachel, amit ugye már itt egyszer bemutattunk, az is egy újabb feldolgozásban az új énekesnővel rajta lesz, de az a legrövidebb, a maga kb. 5 percével, és van a többi dal, mint hosszabb, a 2 leghosszabb olyan 4 órás. Tehát ez a progresszív rocknak ez a sajátja tulajdonképpen, hogy az ember hosszabb kompozíciókban, több tételes kompozíciókban is gondolkodik. Ugye idáig akkor egy klip van kint a közösségi térben. Milyen a fogadtatás, és akkor itt akár nemzetközi vonatkozásban is beszélhetünk, hiszen gondolom a énekesnő is azért osztja, viszi magával. Természetesen, még csak egy pár napja tettük fel, tehát még egy kicsit korai erről beszélni, bár tudom, hogy egy igazán nagy sztár egy nap alatt is tud produkálni egy több ezres milliós megtekintést. Mi csak próbálkozunk, de egyenlőre azt gondolom, hogy jól halad a dolog. Nyilván ehhez kell egy bizonyos promóció is, de amit lehet, megteszünk ebben az ügyben is. És közben készülnek majd a következő szerzemények. A lemezfelvétel ugye már januárban megtörtént, a keverés majdnem készen van mindegyik dalnál. A Károly Tamásnak a Hangar stúdiójában történt a lemezfelvétel, és ő producerként is nagyon sokat segít minket. És Amerikába küldtük ki masterelésre a dalokat. Egy Tom Waltz nevű amerikai hangmérnök készíti ezt a dolgot, és profi módon 1-2 napon belül visszaérkeznek Amerikából az oda elküldött fájlok, tehát a globalizációnak egy ilyen vonzata is teljesen működik. És hol van ma igazából hazája egyébként a progresszív rocknak? Tehát hol? Sajnos Magyarországon nem annyira. Képzeld el, hogy ugye volt egy Moonhead Progfest nevezetű fesztivál, amin mi 2 alkalommal felléptünk, és egy nagyon jó baráti társaság is kialakult ott a fellépő zenészek között. Aztán a 3. ilyen fesztivált érdeklődés hiányában nem rendezték meg, pedig ott már külföldi előadók is lettek volna. Hogy aztán lesz-e folytatás, vagy milyen formában, azt nem tudom, én nem vagyok a szervezők között, de ez egy nagyon szomorú dolog, hogy már tényleg nemzetközi hírű zenekart is sikerült volna elhozni, és nem folytak úgy a jegyek, hogy érdemes legyen megtartani a fesztivált. Hát ez Magyarország. Európában? Európában azért sokkal jobb a helyzet. Lengyelországban elég nagy piaca van. Nyilván Angliában nagy piaca van, hiszen onnan indult ki, és ott azért egy szűk körben ugyan, de még most is népszerű. Skandináv országokban elég népszerű, Európában, Németországban, Olaszországban, talán leginkább ezekben az országokban. Érdekes, mert ugye most a jazzes
párhuzamot akarok húzni, akkor Lengyelországban a jazz is, tehát valószínű itt a befogadó kultúra az, ami meghatározza azt, hogy milyen zenei irányzatokra fogékony egy ország nemzet. Én nem tudom megmondani, hogy miért alakult ez így ki. Lehet, hogy valamilyen szinten a régi lemezkiadó cégeknek, meg az ottani döntéshozóknak a bűne az Magyarország viszonylatában, hogy Magyarországon a progresszív rock igazából sosem tudott népszerű lenni. Ez a tűrt, támogatott, tiltott közül a tiltottba esett inkább. Igen. Van ugye egy-két olyan zenekar Magyarországon, akik nemzetközi sikereket értek el progresszív rock vonalon, de hát azért sokkal nagyobb utat is bejárhattak volna ők is, hogyha tényleg melléjük áll a lemezkiadó és az állam. Mondtad, hogy lassan dolgoztatok, de hát nyilván jó munkához idő kell, ugye ezt szokták mondani. A stílus, mondjuk mi ismerjük egymást egy olyan 20 éve körülbelül, mennyire változott bennetek? Tehát mennyire értetek ti a zenével, mennyire változott mondjuk a közízlés ebben a zenei kultúrában, ami esetleg hatott rátok? Milyen fejlődést látsz a együttes életében? Már maga a Broken Springs is évek óta létezik, de amikor itt beszélgettünk legutóbb, akkor azt mondtam, hogy próbálunk a kicsit rövidebb dalformák felé fordulni. Aztán én ezt a ötletemet feladtam, mert a progresszív rock nem erről szól. Tehát, hogyha valaki kíváncsi ránk, akkor meg fogja hallgatni a 10-14 perces dalokat is. Ha pedig nem, akkor annak ott vannak a 2-3 perces rádióbarát szerzemények, és akkor ezzel nincsen semmi gond, tehát mert mi zenénk nem szól mindenkinek, de azt szeretném, hogy akinek szól, az viszont örömét találja benne. Visszatérve a fejlődésre. A mi saját fejlődésünk? Vagy a tény saját fejlődések. Nagyon sokféle zenét hallgatok most már én is, és progresszív rockot talán nem is annyira, mint 20-30 évvel korábban. És nyilván ezek a újonnan felfedezett zenék is mind hatással vannak a mi szerzeményeinkre, stílusban, hangulatban, dalszövegben, mindenféle tekintetben. Tehát én azt gondolom, hogy ez a zene, amit mi készítünk, ez nem olyan, mint a progresszív rock volt a 70-es években, hanem más egyéb stílusok is ötvöződnek benne, meg egyszerűen a hangzása is egy kicsit modernebb. Tehát olyan stúdió technikai dolgokat bele tudunk tenni, amit lehet, hogy mondjuk egy sztárzenekar a 70-es években valamilyen úton, módon el tudott intézni a stúdióban, de most ez sokkal egyszerűbb. Tehát a számítógépes technika azért lehetővé tesz olyan dolgokat, elérhetővé tesz, amit 50 évvel ezelőtt sokkal nehezebben lehetett megvalósítani. Mondjuk egy lemez hangzásában például. A dalszövegek tekintetében, ugye azt is tegyük rendbe, hogy 10 perces egy zene, de hát maga az ének, az lényegében nem több, ebben sem 2-3 percnél szerintem nem mértem le, de itt alapvetően ugye a különböző zenei blokkok azok, amelyek úgymond hosszúak, és amelyek kiteljesedve adják meg magának a számnak a hosszát is, meg hát nyilván a szöveghez is igazodnak. Több dalunk is van, amiben különböző ez a helyzet, tehát a Stray Heartban nincsen sok ének. Az első tételben egyáltalán nincsen, tehát egy instrumentális bevezető, és a második, harmadik tételben van csak ének. De van például egy olyan dalunk, a The Brother of Sleep, ami az Álom testvére címre hallgat magyarul, amiben sokkal több ének van. Nyilván abban is vannak azért hangszeres betétek, hiszen ott egy talán 14 perc körüli dalról beszélünk. De ott sokkal nagyobb szerepe is van a szövegnek, ott az Oscar Wilde-nak a Boldog Herceg című meséje volt a kiindulási pont, amikor a szöveget írtam, és az önmagában egy nagyon szép történet, és ebből a történetből próbáltam nyilván nem magát a történetet elmondani, hanem csak olyan gondolatokat, olyan hangulatokat átvinni a dalszövegbe, amit számomra jelentett ez a gyönyörű mese.
és az egy sokkal hosszabb szöveg. Tehát ott azért az énekesnek is van több lehetősége kibontakozni. Mert a mi zenénk annyira nem a hangszeres szólókról szól. Van benne egy-két gitárszóló, amit Tóth Peti kezé dicséri, de sokkal inkább hangulatokról szól. A progresszív rockban jellemzőek azért a komoly hangszeres szólók. Nálunk a gitárszóló az, ami leginkább elő szokott fordulni, de nem megyünk át olyan virgázásba, mint amit én nem is nagyon szeretek például Dream Theaternél. Amikor elkezdődik egy gitárszóló, és akkor már egy idő után már unalmassá válik, mert látom, mert ő is ismétli magát. Igen, és látom, hogy ott van technikailag a csúcson, de ő ezt meg akarja mutatni, és nekem ez nem erről szól valójában. Az is tény, hogy hívtunk vendégzenészeket is, és Czakó Péter szaxofonon, Kacsenyák Nóra hegedűn és Novák Netti csellón nagyon sokat hozzá tudott adni a zenénkhez, ezúton is köszönöm a közreműködésüket. Ezek majd másik dalban fognak megmutatkozni. Hát ez az a hangzásvilág, a cselló és a szaxofon, igen, ami mondjuk a 70-es években. Igen, azért egy picit próbáltuk ezt is visszahozni. És Czakó Péter például egy gyönyörű szaxofon szólót ott improvizált nekünk a stúdióban, mindenkinek leesett az álla. Tehát. Hogyan tovább? Tehát most megjelenik a CD, lesz koncert is, vagy terjesztitek a neten, és akkor utána már dolgoztok egy újabban? Most egyelőre az a terv, hogy kihozzuk egymás után a számokat, 3 vagy 4, és aztán jön ki a lemez. Tehát ezért ez még valószínűleg több hónap. Amire még mindenképpen ki akarok térni, van egy The Other Side című dal, aminek a szövegét Molly írta, tehát ez az ő közreműködése az nem csak abban merült ki, hogy idejött és felénekelte a dalokat, hanem aktívan még az egyik dalszöveg elkészítését is ő. De ezt abban a 2 hétben, amíg itt volt, vagy már előtte? Nem, ez már előtte elkészült. Na most ez a dal, ez számunkra rettenetesen fontos, majd a klipben ez remélem megmutatkozik majd, ugyanis arról szól, ahogyan vele felvettük a kapcsolatot, ahogyan vele együtt tudtunk dolgozni ekkora távolságból, meg ilyen nehéz körülmények között. És ezen túlmenően egy másik gondolati síkon pedig arról szól, hogy az emberek, a népek hogyan tudnak békességben, harmóniában egymás mellett élni. Na most ehhez mi próbáltunk a videókliphez olyan kis videókat kérni a világ minden tájáról, amit majd megmutatunk a videóklipben, ahol az emberek azt mutatják meg, hogy ők szeretik egymást, hogy a békére törekednek, tehát csak integetnek a kamerába, vagy feltartanak egy olyan táblát, hogy béke veled, mindenki a saját nyelvén. Ehhez sikerült megnyernünk egy pár úgymond híres zenészt is, a progresszív rock vonalon legalábbis mindenféleképpen híres zenészt, akiket szintén megnyertünk erre a célra, és ők is közreműködnek majd. Illetve miskolci vonalon talán még sokaknak mond valamit, José Luque neve, aki a Diós Győrnek volt a csapatkapitánya, és egy igazi legenda, tehát őt is sikerült erre felkérnünk. Csütörtökön pedig a Fazekas kórushoz fogok bemenni, és ott a kórus tagok fognak közreműködni szintén a videóklipben. Tehát ez lesz egy olyan remélhetőleg sokak által látott és kedvelt klip, amivel már nagyon készülünk hónapok óta, és most ott tart a dolog, hogy 40 országból vannak már ilyen beküldött anyagok. Nyilván vannak olyan országok, amiket nehezebben tudtam elérni, ahonnan nem sikerült, de egészen kis helyekről is, például Szent Kitts szigetéről is kaptunk ilyen videót, amit meg fogunk mutatni. Ez érdekes, háborús övezetekből van ilyen, mert ugye pont Ukrajnából van, Oroszországból nincs. Onnan is szerettem volna. Azt hozzáteszem, onnan is szerettem volna, nem sikerült. Mert ugye pont az lenne az üzenet, hogy ugye békességben tudunk egymás ellen, és tehát pont nem ezt látjuk a világban. Igen. Tehát ugye ez egy küldetés? Én annak éltem meg egyértelműen, igen, annak éltem meg. Tehát és ezben óriási munka is volt, tehát kb. 500
embernek írtam vagy e-mailt, vagy messenger üzenetet, akik közül nyilván sokan nem is válaszoltak, sokan el sem olvasták, mert lehet, hogy nem látták, olyan is előfordulhat nyilván. De jó volt azt látni, hogy nagyon sokan emellé a projekt mellé álltak, és fontosnak tartották, hogy szerepeljenek benne. Kíváncsian várjuk, legyen ez a végszó. Megint csak a beszélgetésnek értünk a végére, nem a témának, és én azt gondolom, hogy hallunk még a Broken Springs-ről, nem csak a mostani lemez kapcsán, hanem újabb dalok kapcsán is, úgyhogy várlak vissza ide. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen, hogy itt voltál.